Hellosztok, fiúk és lányok, én Partium 2001 vagyok. Bemutatom nektek a 0.11.2-t, mi teszteljük a Minecraft Pocket Edition-t, legalábbis a tesóm. Azért kell róla csinálni videót is, hogy tudják. Meg majd fogok a szerverről is. Pillanat. Hát már is folytatnám. Nem változott sokat, csak az a 3 pontos dolog. Meg csak majd fogok a 0.15-ről is fogok csinálni, meg majd kiteszem a linket, ahol megtaláljátok ezt az APK-sot. Mert én APK-ról töltöm, de csak a tesóm tudja úgy megszerezni, hogy tesztelő. Erről azt kell tudni, hogyha kijön új verzió, és mi megkapjuk e-mailbe. Amiről ti nem tudhattok, hogy mi fog jönni abba az e-mailben, mert azt nem vesszük fel. És ez a videó 1 perc 12 perces lesz, vagyis 12 másodperces lesz. Nem is változott sokat. Ennyi, majd 0.15-ről is fogok csinálni videót. Hogy van-e benne új állat, vagy horse, vagy valami skeleton, féleség, vagy pet. Sziasztok, én voltam Martin 2001.